Sziasztok, én Róma vagyok, és ez itt a kommentes videó 5. része. Én tényleg üldögéltem, és arra gondoltam, hogy milyen videót kéne csinálni. És arra gondoltam, hogy most csináljunk egy kommentes videót, úgyhogy ez a kommentes videó 5. része. Most már mindig az ujjammal fogom mutogatni, hogy hanyadik rész, hogy tudjátok. Szerintem a legtöbb kommentes videóban most van az, hogy a legkevesebb kommenttel ugrottam neki a videónak. Hát de, ha a kommentes videót akarok csinálni, akkor a kommentes videót csinálok. Még ha kevés komment is van. De akkor nézzük is a kommenteket. Nézzük, a vlog 18 éves lettem. Videóhoz írta Place Armin, boldog születésnapot, és 2. boldog születésnapot, 2. gratula. Köszönöm még egyszer, kommentben is megköszönöm, de még egyszer megköszönöm, ahogy eltelt a már. Hát azt hiszem most, hey, tényleg, 19-e van, pont ma van, 2 hónapja, hogy 18 éves vagyok. Ez alatt vettem egy lottót, és ennyi nagyjából. Ennyit csináltam, amit 18 évesek megtehetnek. Nem mindegy. A következő komment. A Jeep és Oreo Challenge-hez írták. Aztán rossz emlékeim vannak arról a videóról. Jó lett. Köszönöm. Imádom az ilyen rövid kommenteket, hogy jó lett. És ezt a Szakú írta. Imádom az ilyen, akik így választanak nevet, hogy így a fejüket a billentyűzetbe vágják, és így választják ki a nevüket, hogy nagyon jó. A Mi van reakció videóhoz kommentelte Ingyom Bingyom Records. Szervusz, a helyedben nem örültetném az ilyen reakció videókat, meg a kritika videókat. A helyedben inkább valami kicsit komolyabb dologba próbálnám ki magam. Valami kreatívabb videóba. Nem olyan valamit majdnem minden YouTube-os kipróbál. Ahogy nézed, nem rossz a beszélékét, csak próbálj összeszedettebb lenni. Na béke! Egyébként nem tudom, hogy aki írt ezt a kommentet, hogy végignézte a videóimat, de szerintem végig kellett volna nézni, mert azért itt vannak olyan videók, amik olyan innovatívabbak, meg ilyen kreatívabbak, mint például a videós történetek, ez a kommentes videó. Jó, mondjuk ez olyan, mint egy kérdezfelelek videó, de mondjuk melyik kérdezfelelek videóban láttátok azt, hogy így megmutatom a kommenteket? Vagy hogy így bevágok videókat. Én nem azért csináltam ilyen reakció videókat, meg ilyen filmadatokat, nem azért csinálok, mert hogy ja, most ez ugyanagy nézettsége lesz, mert ez annyira új, ezt még senki sem csinálta. Minecraft gameplay-t kéne csinálni, most még senki sem csinálta. Hanem azért, mert én szeretem ezeket a videókat készíteni. Szeretek történeteket kitalálni, véleményt elmondani, felvenni a reakciómat, hogy reagálom le az adott videót. És én, amikor megnéztem, hogy mi van videót, akkor tényleg kíváncsi voltam, hogy milyen az a videó, mert még nem láttam, és szerettem volna megosztani veletek. És emiatt döntöttem úgy, hogy ezt felveszem, mert én nem fogok nem azért felvenni egy videót, mert most nem eredeti az ötlet. És ez a gond sok YouTube-osra is, azt hiszem, hogy sokan nem mernek azért videókat csinálni, mert hogy nem tetszik a nézőknek, hogy már klisés. De ha például te Minecraft gameplay-t akarsz csinálni, akkor csinálj Minecraft gameplay-t, ha azt szeretsz, mert nem attól lesz rossz egy videó, hogy nem eredeti, hanem attól, hogy nincs benne ilyen lélek, hogy nem szereted a videókat készíteni. De ezt hiszem már nagyon sokat beszéltem. A következő komment, egy ilyen nagyon intelligens komment. Annyira fantasztikus, hogy annyira bölcs meg minden, hogy úristen, el fogtok ájulni. András Dietrich írta a Rejtélyek Városkája kritikához. Figyeljetek, nagyon durva. Srözzott. De srözzott. Köszönöm, nagyon srözzott.
Nem tudom, mit jelent ez. Ez a szó. És még ha azt mondanám, hogy külföldi. Külföldi. De nem külföldi, mert az a neve, hogy András. Tehát te mégis csak belefejelt a billentyűzetbe. Sozat. Várjatok, mindjárt visszaírok neki, hogy de nem is azt jelent a srozat, hanem megkérdezte a srozat. És én válaszolok neki, hogy igen, Zat. Jó van. A YouTube TV intróhoz írt a Face Down. Kíváncsi vagyok, mi lesz ebből. Sok sikert kívánok. Igen, ennek a kommentnek nagyon örültem, mert nagyon örülnék, hogyha tetszene nektek a YouTube TV sorozat, amiről még mindig nem akarok sok mindent elárulni, mert azt akarom, hogy ilyen meglepetésszerű legyen. De ez a lényeg, hogy hát ez így ilyen, olyan sorozat lesz, hogy többféle videót csinálok benne. Mindig valami másról lesz szó benne, persze lesznek ilyen ismétlések benne, hogy például egyszer filmekről beszélnek, ilyen is lesz benne, de hát nem árulják el, mert azért azért annyira ne árulják el mindent. De remélem tetszeni fog. Szóval szombaton akartam ezt feltölteni a első YouTube TV részt, de meg is vettem fel, mert nem volt annyira kedvem hozzá még. Meg nem találtam ki mindent teljesen, hogy legyen. De szerintem kb. Ezen a héten szombaton majd kint lesz az első YouTube TV videó. És egyébként ez hetente lesz majd. Nagyon sok mindent elavultam már így is. Claudia írta a kommentes videó 4-hez. Jaj, ezek a kommentes videók. Szia Romeo, szeretnék benne lenni szintivel a következő kommentes videóba. Képet küldök Facebookon a két legnagyobb rajongód. Pucsi. Nos, ezt a kommentet nem nagyon tudtam értelmezni, mert nem tudtam, hogy úgy érted-e, hogy a kommentedet tegyem bele a videóba, vagy te akarsz szerepelni a videóban. De mivel most beletettem, úgyhogy benne van a kommented a videóban. Úgyhogy, ha a kommentre értetted, akkor teljesítettem, amit kértél. De hogyha nem úgy értetted, akkor nem teljesítettem. De egyébként jó tudni, hogy vannak rajongóim. És azt hiszem, ez is volt az utolsó komment. Remélem elég hosszú lett ez a videó, mert elég kevés komment volt felolvasva benne. De remélem tetszeni fog nektek. Ha szeretnétek, hogy benne legyen a következő kommentes videóban a kommentetek, akkor kommenteljetek az egyik videóval a kommentben. Úgyhogy sziasztok gyerekek! Én Romeo voltam. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok is, vagy iratkozzatok fel, ami nagyon kedves dolog, és nagyon megköszönöm. Úgyhogy sziasztok, én Robo voltam. Köszönöm, megnéztétek ezt a videót.